Szent Család ünnepén szeretettel köszöntöm a 2008-as évet záró Csíki Harangszó nézőit. A világ csak akkor változhat meg, ha az emberek is megváltoznak. Ahhoz, hogy megváltozzanak, Isten világosságára van szükségük. A világban látható gonosz csak úgy győzhető le, ha a változás a szívekben kezdődik el. Hangsúlyozta idei karácsonyi üzenetében 16. Benedek pápa. Mai műsorunkban csíki karácsonyi előadásokból válogattunk egy alkalomhoz illő csokorra valót. Szeretettel ajánljuk figyelmükbe, és további örömteli ünnepet, boldog és Isten áldotta új évet kívánunk Önöknek. Mostan kinyílt szép rózsavirág, Betlehemben kibingózott zöldák, akit úgy várt már az egész világ, királynemben nagy méltóság. Mégsem talált szállást a városba, az épp szorult hideg istálóba, város mellett a hideg pusztában, ökörszamár volt abban. Szűz Mária keseregvén sorsán, Szent Józseffel, Szent Fiát adutván, nyugszik szépen csak egy kevés szénán, sírálkozik ő Szent Fián. Ó, én édes kicsinke lakoskám, szűz fejemtől ragyogó báránykám, jó illatú, teljes marintocskám, sorsom nem ész szép violán. Bölcsőm volna, kivel ringatnálak, párnám volna, bétakargatnálak, a hidegnek csitni nem hagynálak, szolgálnék, mint az Uramnak. De megbocsáss, hogy későn ismertünk, mert most hiszük, hogy születtél értünk. Szűz méhéből, ó édes reményünk, vedd kedvesen az énekünk. Szűz méhéből, ó édes reményünk, vedd kedvesen az énekünk. Istennek, szent angyala, magos mennyből alászállak, pásztoroknak őik szólak, serkenjetek ti pásztorok, kik juhoknál úgy alusztok, mert született az Úr Jézus. Zöld erdőben, zöld mezőben, paradicsom kőkertjében, aranyszőnyeg leterítve, azon nyugszik az Úr Jézus. Bal kezében aranyalma, jobb kezében aranyvessző. Felhúzza, megzúgassa, zúg az erdő, zúg a mező. Ilyen fát még nem láttatok, mint Úr Jézus keresztfája, mert az évre virágozik, Szent Lélekkel gyümölcsözik, Szent Lélekkel gyümölcsözik. Siralmas az világ, nékünk bűnösöknek. Siralmas az világ, nékünk bűnösöknek. Hogyha megfondoljuk,
nagy irgalmasságát. Hey!
Kedves nézőink, a Csíki Harangszó 2008-as esztendőt záró műsorának végéhez értünk. Köszönöm egész évi megtisztelő figyelmüket. Szerkesztőségünk és a magunk nevében is további örömteli és meghitt ünnepet, boldog és Isten áldotta új évet kívánunk Önöknek. Viszontlátásra 2009-ben!